Képzeljük el Európát néhány évtized múlva. Az utcákon új arcok, új nyelvek, új szokások keverednek. A jól ismert nemzeti karakter eltűnőben van. Vajon mindez a véletlen műve, vagy egy régóta zajló terv eredménye? Felkutatjuk azokat az állítólagos terveket és elméleteket, amelyekről alternatív kutatók és gondolkodók úgy vélik, hogy irányítják Európa átalakulását. Megvizsgáljuk, mit állítanak ezek a feltételezett tervek, milyen forrásokra hivatkoznak, milyen következményeket jósolnak. Természetesen a hivatalos álláspontok is szerepelni fognak a videóban. A célom nem az ijesztgetés, hanem az, hogy elgondolkodjunk a jövőnkön, és lássuk tisztán a jelenünket. A döntés pedig a tied, hogy mit hiszel el, és mit nem. Mielőtt belevágunk a videóba, megkérnélek, hogy iratkozz fel a csatornára. Nyomozásunkat majd egy évszázaddal ezelőtt kezdjük, 1920-as évek Európájában. Egy osztrák-magyar gróf, Richard von Coudenhove-Kalergi nagy álmot dédelget. A nemzetek felett álló egységes Európa eszméjét. 1923-ban megalapítja a Pán-Európai Uniót, az első szervezetet, mely az európai államok együttműködését tűzi ki célul. Kalergi hitt abban, hogy a nacionalizmus pusztító háborúkhoz vezetett, és csak egy egyesült Európa hozhat tartós békét. Ám Kalergi víziója nem állt meg az államok politikai egyesítésénél. Híres, vagy inkább hírhedt sorai szerint a jövő európai embere alapvetően kevert fajú lesz. Íme egy idézet, amely gyakran előkerül az úgynevezett Kalergi tervelmélet kapcsán, és amely valóban szerepel 1925-ben megjelent könyvében. A távoli jövő embere hibrid lesz. A mai fajok és kasztok lassan, fokozatosan eltűnnek. A jövő eurázsiai negroid fajtája a népek sokféleségét az egyének sokfélesége fogja felváltani. Kalergi még tovább megy. Ugyanebben a műben arról ír, hogy a jövő vezető elitje Európában egy szellemi nemesség lesz, amelynek soraiba szerinte a zsidóság tartozik. Mindkét fél vezérkara az európai szellemi vezérfajból toborozódik, a zsidókból. Ezek a sorok sokak szerint felfedik egy hátborzongató terv alapjait. Európa hagyományos nemzeteinek felszámolása egy kevert fajú lakosság létrehozásával, melyet egy kiválasztott elit irányít. Az elmélet hívei úgy vélik, Kalergi jövőképe nem puszta jóslat, hanem tudatosan megvalósítandó program. Rámutatnak, hogy Kalergi kapcsolatait korának politikai vezetőivel felhasználva terjesztette eszméit, és hogy munkássága megalapozta az Európai Unió ideológiai alapját. Zárójelben megjegyzem, erről érdemes Heinz Richter német történész vagy John Laughlin brit történész előadásait meghallgatni. Ha nagy rá az érdeklődés, akkor szinkronizálom. A Kalergi terv narratíva szerint Kalergi első lépésben az európai nemzetek szuverenitásának lebontását javasolta, majd tömeges bevándorlással és a népek összekeverésével lopakodó népírtást hajtana végre az őshonos európaiakkal szemben. Céljait olyan homogén, kevert fajú lakosság, amely felett, az elmélet szerint, egy új, akadálytalanul uralkodó elit, Kalergi szavaival, szellemi vezérfaj gyakorolhat hatalmat. De mit mondanak a hivatalos álláspontok? Előtte érdemes pár szót ejteni a medálról. A medál, amelyet Richard von Coudenhove-Kalergi viselt, a Nagy Károly díj jelképe. Ez nem egyszerű kitüntetés, hanem az európai egység eszméjének szimbóluma. A Nagy Károly díj nem véletlenül viseli egy 1000 éves császár nevét. Nagy Károly volt az első uralkodó, aki Európa nagy részét egyetlen politikai és jogi térbe szervezte. Richard von Coudenhove-Kalergi nem őt akarta lemásolni, hanem ugyanahoz az eszméhez nyúlt vissza, a nemzetek feletti európai egység gondolatához. Ezért került Nagy Károly a medálra, és ezért kapják meg ezt a díjat azok, akik az európai integráció szellemi vagy politikai építésében kulcsszerepet játszottak. Alternatív értelmezésben mit jelent Nagy Károly a medálon? Ebben az olvasatban Nagy Károly nem mint ember, hanem mint modell jelenik meg.
egy nemzetek feletti rend megtestesítője, ahol az egységet elit irányítja, a politikai rend felülről lefelé szerveződik. A hangsúly nem rajta van, hanem azon az elven, amit képvisel. Alternatív nézőpont szerint a medál üzenete: Európa jövője nem a nemzetállamokban, hanem egy nagyobb, központosított struktúrában van. Ebben az értelmezésben Nagy Károly az első európai birodalmi kísérlet. Kalergi ennek 20. századi, modernizált újrafogalmazása a medál eszmei folytonosság jelképe. Nem terv, hanem irány. Egy kritikus alternatív olvasat szerint a modern európai projekt történelmi tekintélyt keres. Nagy Károly neve mélységet és legitimitást ad. Azt sugallja, ez nem új kísérlet, már egyszer működött. A medál így politikai üzenet, nem puszta emlék. Kalergi nem díjazott, hanem szellemi kulcsfigura. Ő fogalmazta meg először nyíltan a nemzetállamok meghaladását. Az elit vezette európai egységet. A díj odaítélése így jelzés, ez az a gondolkodás, amelyet a háború utáni elit követni kíván. Alternatív értelmezésben Nagy Károly nem egy császár a medálon, hanem egy minta. Az egységes, nemzetek feletti Európa első kísérlete. Kalergi ehhez az eszméhez nyúlt vissza, nem karddal, hanem politikai és ideológiai eszközökkel. Most pedig menjünk tovább. A mainstream történetírás és a hivatalos szervek határozottan összeesküvés elméletnek bélyegzik a Kalergi terv narratívát. Ahogy a Wikipédia is írja, a Kalergi terv egy megcáfolt, szélsőjobboldali, antiszemita, fehér népírtás összeesküvés elmélet. Való igaz, hogy Coudenhove Kalergi létező személy, és idézett mondatai valósak. Ő tényleg egy eurázsiai negroid jövőbeni európai keverékről írt. Azt is kijelentette, hogy szerinte a zsidóság Európa szellemi nemese, ami a maga korában radikális gondolat volt. Szerintük Kalergi nem egy titkos kormányprogramot írt le, hanem a saját utopisztikus filozófikus vízióját. Nincs bizonyíték arra, hogy az Európai Unió vagy bármely nyugati kormány tudatosan ennek mentén szervezni a bevándorlás politikáját. A hivatalos álláspont szerint Kalergi idealista volt, aki a háborúk elkerülését kereste egy új identitás kialakításával. A Kalergi terv hívők viszont azt állítják, hogy amit ma Európában látunk, népvándorlás, multikulturalizmus propagálása, az mind e terv beteljesülése. Nyomozásunk itt még nem ér véget. Most, hogy megértettük a Kalergi vízió lényegét, tovább lépünk a demográfiai összefüggések és migráció kérdésére, amely a 21. századi európai valóság egyik kulcstényezője. Nagy lakosságcsere. Francia eredetiben Grand Remplacement. Ezt a kifejezést egy francia író, Renaud Camus tette híressé egy 2011-es esszéjében. Camus arra figyelmeztetett, hogy Európa őshonos népességét, különösen Franciaországban a franciákat, fokozatosan kicserélik a kívülről, főként Afrikából és a Közel-Keletről érkező bevándorlókra. Szerinte ez nem spontán folyamat, hanem egy külső hatalom támogatásával zajlik. A nagy csere nem egyszerűen egy fogalom, hanem egy jelenség, ami alattomosan megy végbe. Írja Camus. A teória lényege: mivel egyre kevesebb európai gyermek születik, a hiányzó népességet idegen civilizációkból érkező felnőttekkel, migránsokkal pótolják. Ez a változás gyökeresen átalakítja a kultúrát és a hétköznapi életet. Egyre kevesebb európai ember születik, és egyre több idegent hoznak ide. Ez meg fogja változtatni a kultúránkat, és pár év elteltével rá sem ismerünk a saját falunkra, városunkra, országunkra. Nem véletlen, hogy a népességcsere narratíva átlépte a szélsőséges csoportok határát, és a fősodrú politikai retorikában is felbukkant. Amikor a magyar miniszterelnök, vagy most már az amerikai elnök is nyilvánosan arról beszél, hogy a nyugati világ öngyilkossági hulláma a saját gyermekeink helyett idegenek betelepítéséhez vezet, azzal gyakorlatilag Camus elméletét visszhangozza. Ez komoly aggodalmat kelt sokakban, hiszen ezt az összeesküvés elméletet világszerte tömeggyilkosok is zászlajukra tűzték már. Elég a 2022-es buffalói lövöldözés elkövetőjére gondolni, aki kiáltványában a nagy csere gondolatára hivatkozott.
Renaud Camus szerint a globális felcserélés része egy tágabb jelenségnek is, amelyben a valódi dolgokat hamisakkal, az eredetit a cserélhető művi emberrel helyettesítik, utalva ezzel a modern, globalizált fogyasztói társadalom uniformizáló hatására. Camus ideológiája erősen bírálja a materialista, szekularizált nyugati társadalmat, amely szerinte elvesztette gyökereit, és így könnyű prédája a népességcserének. De vajon mit mondanak a számok? Nézzük meg a demográfiai adatokat, hogy kiderítsük, van-e tényleges alapja a nagy csere félelmeinek. Európa népessége öregszik és fogy. Az EU átlagos termékenységi rátája ma körülbelül 1,5 gyermeknőként, jócskán a 2,1-es pótlási szint alatt. Ez azt jelenti, hogy önmaguktól az európai populációk hosszú távon csökkennek. Sok országban, Németország, Olaszország, népességfogyás figyelhető meg, amit eddig bevándorlás ellensúlyozott. Kelet-Európában ráadásul a nagyarányú kivándorlás is súlyosbítja a helyzetet. 1990 óta Románia népessége 17%-kal, Bulgáriáé 23%-kal csökkent. Ezek drámai adatok. Közben a muszlim népesség aránya nő. A bevándorlók jelentős része muszlim vallású. Egy 2016-os becslés szerint körülbelül 25,8 millió muszlim élt az EU, Norvégia, Svájc területén. Ez 2010-hez képest növekedés. Prognózisok szerint, ha minden bevándorlás leállna, a muszlim arány akkor is nőne 7,4%-ra 2050-re, mivel a muszlim közösségek fiatalabbak és magasabb a születésszámuk. Mérsékelt migráció esetén 11% körülire nőhet, nagyon erős migráció esetén pedig maximum 14% lenne 2050-ben. Ez utóbbi majdnem triplázódás a jelenlegihez képest, de még mindig messze nem többség, hiszen a 14% még mindig kisebb, mint a várható keresztény vagy nem vallásos arány ugyanebben az időben. Ezért találták ki az őshonos európai lakosok áttérítését. 2015-ben és 2016-ban Európa rekordmennyiségű menedékkérőt fogadott a szíriai háború és más konfliktusok miatt. Ez valóban példátlan változást hozott, és rövid távon felerősítette a demográfiai arányok eltoródását. Camus elméletét demográfusok és társadalomkutatók sokszor bírálták. Rámutatnak, hogy a bevándorlás önmagában nem összeesküvés, hanem jelenség, és hogy a más kultúrájú emberek integrációja nem feltétlenül jelenti az európai kultúra automatikus eltűnését. Viszont ezekbe az adatokba nincs beleszámolva az európai őslakosok keveredése a bevándorlókkal. A hivatalos elméleteket valók felhozzák, hogy Európa múltja is migrációk sorozata. Gondoljunk a népvándorlásokra, vagy a gyarmati múltra, amely már a 20. század közepén megkezdte a posztkoloniális migrációt. Ugyanakkor a nagycsere diskurzus rámutat egy valós félelemre, az identitás megőrzésének kérdésére a globalizált világban. Ebben az értelemben a téma létezik, csak éppen a szélsőséges, összeesküvéses kerettől elvonatkoztatva is fontos. A nyomozásunkat tovább folytatjuk. Ha valóban vannak, akik Európa lakosságát tudatosan akarják lecserélni vagy formálni, hol lehet ennek a gyökere? Talán találunk nyomokat bizonyos geopolitikai tervekben. A népesség tudatos átformálásának gondolata nem új keletű. A történelem viharos korszakaiban egyes értelmiségiek és stratégák nyíltan elmélkedtek arról, hogyan lehetne veszélyes népeket, identitásokat átalakítani a béke érdekében. Nyomozásunk fonala most a II. Világháború időszakában lévő Amerikához vezet, ahol egy antropológus meghökkentő javaslattal állt elő. Dr. Ernest Houghton, a Harvard antropológusa 1943-ban egy cikkben, a The New York Times hasábjain arról értekezett, hogy a német népet ki kell írtani, de nem hagyományos értelemben, hanem biológiai, faji eszközökkel. Houghton szerint a németek egy része morálisan elmebeteg volt a nácizmus miatt, és úgy vélte, a legjobb mód a német militarizmus gyökeres megszüntetésére, ha hosszú távon felhígítják a német populációt más népekkel. Javaslata lényege: nagy létszámú idegen férfi települjön be Németországba a háború után. Ezzel párhuzamosan a bennszülött németek születésszámát csökkentsék, illetve korlátozzák. Az eredmény így egy kevert népességű Németország lett volna,
amelyben a német gének fokozatosan eltűnnek. Houghton azt remélte, hogy így a németek agresszív nacionalizmusa is eltűnik a jövő generációiból. Ez a bizonyos Houghton terv sosem lett hivatalos politika, de érdekes módon sokan párhuzamot vélnek felfedezni közte és a mai folyamatok között. Azt mondják, amit Houghton akkor a németekre javasolt, ma mintha egész Európával történne. A veszélyes nemzeti identitások feloldása a multikulturális keveredésben. Ismerős narratíva ez a korábbi fejezetekből. Hasonló gondolat jelent meg egy másik, kevésbé nyíltan genocid javaslatban is. A háború alatt felmerült Morgenthau terv Németország ipartalanítására, hogy ne legyen képes többé háborúzni. Bár Morgenthau terve végül nem valósult meg teljesen, a német tervek sora mutatják, hogy a győztesek komolyan fontolgatták a legyőzött nemzet átalakítását, akár demográfiai eszközökkel is. Lépjünk egy nagyot előre az időben, a 2000-es évek elejére. Egy amerikai katonai geostratéga, Thomas P.M. Barnett radikálisan új világrendet vázolt fel könyveiben, The Pentagon's New Map 2004 és Blueprint for Action 2005. Barnett abból indult ki, hogy a globalizáció érdekében össze kell kapcsolni a világ nem integrált részeit a fejlett magországokkal, végeredményben egy egységes, globalizált világot létrehozva. Barnett azt írta, hogy Európában egy világos barna kevert faj létrehozása a cél. 1.500.000 harmadik világbeli bevándorló betelepítésével évente, hogy egy átlag IQ 90 körüli lakosság jöjjön létre, amely elég okos a munkához, de túl buta az ellenálláshoz. A több ezer éves európai kultúra pedig megsemmisülne. ez nagyon súlyos állítás. Barnett maga teljes kitalációnak nevezte a neki tulajdonított idézetet, és hangsúlyozta, hogy ő csupán gazdasági és biztonsági integrációról beszélt, nem Európa tönkretételéről. Az igazság az, hogy a nyugati elemzők körében tényleg léteznek olyan számítások, miszerint Európának óriási számú bevándorlóra lenne szüksége a jóléti rendszerek fenntartásához. Egy Világbank tanulmány például kimondta, hogy az EU megőrizze a jelenlegi dolgozó nyugdíjas arányát 2050-ig, több mint 100 millió külföldi migránst kellene vonzania. Ez döbbenetes szám. Mielőtt tovább lépnénk, említsünk meg még egy közismertebb koncepciót, amelyet gyakran emlegetnek. Az ENSZ Replacement Migration dokumentumát. Ebben az ENSZ szakértői azt vizsgálták, hány bevándorló kellene különböző országoknak a népességfogyás és előregedés ellensúlyozására. Például Németország esetében 11,4 millió bevándorlót jelöltek meg 2016-ig egy extrém forgatókönyvben. Összefoglalva ennek a fejezetnek a tanulságát, léteztek és léteznek geopolitikai gondolkodók, akik nagy népesség átrendezésekről elmélkedtek. A hivatalos álláspont szerint fontos különbséget tenni a valódi tervek és a félremagyarázások között. A Houghton-féle javaslat valós volt, de soha nem vált gyakorlattá. A németek nem tűntek el faji keveredésben. Bár a háború utáni milliók kitelepítése és menekülése másfajta etnikai átrendeződést okozott Közép-Európában. Barnett ötletei pedig a globális integrációról szóltak, amiből egy antiszemita összeesküvés mém lett, teljesen kifordítva eredeti kontextusából. Nyomozásunk során viszont nem hagyhatjuk figyelmen kívül a globális elit szervezeteit sem, akik nyíltan foglalkoznak a jövő nagy kihívásaival. Ilyen a Római Klub és a Világgazdasági Fórum. A következőkben azt vizsgáljuk meg, ezek a fórumok milyen jövőképet festenek Európának és a világnak, és az vajon ad-e muníciót az összeesküvés elméleteknek. ...1968-ban egy nemzetközi értelmiségi csoport alakult, Római Klub néven. Céljuk az volt, hogy az emberiség globális problémáit együtt, összefüggéseiben vizsgálják, hiszen rájöttek, a túlnépesedés, a környezetszennyezés, az erőforrások kimerülése mind összefüggnek. Leghíresebb jelentésük az 1972-es Limits to Growth, a növekedés határai, arra figyelmeztetett, hogy ha a gazdaság és a népesség a jelenlegi ütemben nő tovább, bolygónk erőforrásai kimerülnek,
és a 21. század közepére összeomlás következhet. Ez a jelentés sokkolta a világot, hiszen kimondta a kimondhatatlant. Nem növekedhetünk örökké. Európa és a fejlett világ ekkor szembesült először komolyan azzal, hogy a jólét és a gyarapodás ára lehet a civilizáció jövője. A Római Klub tehát nem egy titkos összeesküvőkör volt, hanem egy think tank, amely adatokra és modellekre alapozta ajánlásait. Azonban 20 évvel később, 1991-ben a Római Klub kiadott egy újabb jelentést, The First Global Revolution, az első globális forradalom címmel. Ebben a szerzők arról elmélkednek, hogyan lehet az emberiséget egységbe kovácsolni a közös problémákkal szemben. És itt találjuk egy hírhedté vált passzust, amit azóta számtalanszor idéznek. Keresvén egy közös ellenséget, aki ellen egyesíthetjük az emberiséget, arra a gondolatra jutottunk, hogy a szennyezés, a globális felmelegedés veszélye, vízhiány, éhínség és hasonlók megfelelnének ennek a célnak. Mindezek a veszélyek az emberi beavatkozás következményei a természeti folyamatokba, és csak a hozzáállás és viselkedés megváltoztatásával küzdhetők le. Az igazi ellenség tehát maga az emberiség. Nem csoda, hogy ezek a sorok összeesküvés elméletek cunamiát indították el. Sokan ezt úgy értelmezték, hogy a globális elit ellenségnek tekinti az emberiséget, és szándékosan kreál fenyegetéseket, túlnépesedés, klímaváltozás, csak azért, hogy uralom alatt tarthassa a népeket. A klímaváltozás szkeptikus körökben például gyakran idézik ezt, mondván, lám, már 1991-ben bevallották, hogy kitalálnak egy új ellenséget, a klímát, hogy mindenki fölött hatalmuk lehessen. Egyes értelmezések szerint a Római Klub nulla növekedés doktrínája valójában népirtási terv. Az elit le akarja állítani a fejlődést, sőt, csökkenteni akarja a népességet, hogy kevesebb ember könnyebben irányítható legyen. Ilyen olvasatban például a családtervezés, fogamzásgátlás, egygyermekpolitika mind ennek a globális tervnek a részei lennének. A Római Klub után nézzünk egy még ismertebb, napjainkhoz közelebb álló szereplőt, a Világgazdasági Fórumot és az ő nagy újraindítás, Great Reset programjukat. Ha létezik manapság összeesküvés elmélet, amely szinte minden más szálat összefog, az a Great Reset. Lássuk, mi is ez valójában, és mitől rettegnek tőle sokan. 2020-ban a COVID-19 világjárvány sokja közepette a Davoszi Világgazdasági Fórum vezetői egy nagyszabású jelszót hirdettek meg. The Great Reset, magyarul nagy újraindítás. Mit jelent ez? A hivatalos narratíva szerint a Great Reset egy gazdasági társadalmi megújulási program, amellyel a világjárvány utáni világban fenntarthatóbb, igazságosabb rendszert építenének. Klaus Schwab, a WEF alapítója arról írt, hogy a kapitalizmust újra kell gondolni, a negyedik ipari forradalom, digitalizáció, AI, robotika vívmányait kihasználva kell jobb alapokra helyezni a világot. Ez így önmagában még nem hangzik ijesztően, sőt, elég absztrakt. Ám volt egy kellemetlen PR fogás, ami azonnal gyanút ébresztett sokakban. 2016-ban a WEF kiadott egy rövid promóciós videót, amely 2030-ra szóló előrejelzéseket mutatott be. Ebben jelent meg a hírhedt mondat. Semmit nem fogsz birtokolni, és boldog leszel. Mindent bérelni fogsz, és drón szállítja ki neked. A videó szerint 2030-ra az emberek többsége csak ritkán eszik húst, 3-dimenziós nyomtatott szerveket kapnak, és 1 milliárd klímamenekült lesz a világon. Emellett olyan kijelentések szerepeltek, mint hogy jobban kell integrálnunk a menekülteket, és vigyáznunk kell a fékek és ellensúlyok rendszerére a demokráciában. A WEF gyorsan le is vette a videót a közösségi médiáról. 2020-ban meghirdették a Great Reset programot, ráadásul Károly herceg, ma 3. Károly király közreműködésével indították útjára. A régi videó újra előkerült, és vírusszerűen terjedni kezdett. A Conteo lényege, a globális elit kihasználja a COVID-19 válságot, hogy resetelje a világgazdaságot, és egy új, technokrata, feudális rendszert vezessen be. Az emberek elveszítik tulajdonukat, mindent bérelni fognak az elit korporációktól, cserébe látszólag kényelmes, gondtalan életet kapnak, de valójában teljesen ki lesznek szolgáltatva.
Ez a jövőkép tulajdonképpen egy technototalitárius diktatúra, ahol minden lépésünket nyomon követik, nincs magánélet, és aki kilóg a sorból, azt egyszerűen lekapcsolják a rendszerről. Lásd digitális identitás, készpénzhasználat tilalma, elszálló ingatlanárak, elszállt albérletárak. Ez már nem is annyira Európa specifikus, hanem globális összeesküvés. A Great Reset elmélet valójában összegyúrja az összes népszerű konspirációs töredéket egy nagy történetbe. Alternatív értelmezés szerint a WEF egy marxista társadalommérnök projekt, amely el akarja törölni a magántulajdont, a nemzeteket és a kultúrát. Egy másik elmélet szerint a globalista tőkések még szorosabbra vonják a hatalmat, kihasználva a válságot, és a kapitalizmus egy új, extrém formáját hozzák létre, ahol a kisembernek semmije sem marad. Hivatalosan a Great Reset valóban létező WEF kezdeményezés, de ha a konkrét dokumentumokat nézzük, inkább közgazdasági és környezetpolitikai ajánlások gyűjteménye, nem egy ördögi mesterterv. Az alapgondolat az, hogy a járvány utáni újjáépítést használjuk fel egy zöldebb, méltányosabb gazdaság kialakítására. Valamint a WEF kommunikációja gyakran szerencsétlenül fogalmaz. A WEF egyik fiatal globális vezetője, a dán Ida Auken írt egy futurisztikus esszét Üdvözlünk 2030-ban, semmim nincs magánéletem, és mégis soha nem volt ilyen jó az élet, címmel. Ez az esszé is sokaknál kiverte a biztosítékot, hisz gyakorlatilag leír egy utópiát, ahol az emberek nem birtokolnak semmit, mindent megosztanak, cserébe az életük csupa kényelem. A WEF persze azt állítja, hogy szándékosan provokatív párbeszédindító anyagokról van szó. Ők nem utasításba adják ezeket, csak vitára bocsátják. De a Conteo hívők ezt nem így látják. Szerintük ez a jövő, amit ők terveznek nekünk, csak próbálják szép köntösben eladni. Európa nem csak földrajzi vagy demográfiai fogalom. Európa egy eszme, egy kultúra, 1000 éves hagyományok és értékek együttese. Ha valaki Európa megváltoztatására tör, nem hagyhatja érintetlenül a kulturális alapokat sem. Alternatív körökben gyakran esik szó egy láthatatlan kulturális háborúról, amely belülről bomlasztja a nyugati civilizációt. Az ötlet nem új. Már az 1920-as, 30-as évek marxista teoretikusai felismerték, hogy a nyugati munkásosztály nem akar forradalmat, amíg erős a vallás, a család, a nemzeti érzés. Az úgynevezett kulturális marxizmus elmélete szerint a marxista gondolkodók, az frankfurti iskola tagjai vagy Antonio Gramsci azt a stratégiát követték, hogy előbb a nyugati kultúra alapköveit kell kikezdeni, és csak azután válhat lehetségessé a társadalmi forradalom. Gramsci híres elmélete volt a hosszú menetelés az intézményeken át. Azaz a baloldali értelmiség befolyást szerez az egyetemeken, médiában, művészetben, formálja a közgondolkodást, míg végül a polgári társadalom átnevelődik. Ennek tükrében értelmezve az utóbbi évtizedek nyugati változásait, nem véletlen, hogy célkeresztbe került a hagyományos család, a vallás, a nemzeti identitás. A 60-as évek új baloldali mozgalmai, diákforradalmak, hippik, polgárjogi mozgalmak alapjaiban rengették meg a régi rendet. E mozgalmak persze morálisan sok igazságot hordoztak, egyenlőség, szabadságjogok kiterjesztése, de a konzervatívabb körök egy tudatos tervet látnak benne. A kulturális marxisták tervét, akik a keresztény Európát akarták lebontani. A születésszám csökkenése, a vállások és egyszülős családok aránya növekszik, az LMBTQ jogok térnyerésével pedig a család definíciója is átalakul. Az összeesküvés hívők szerint ez nem spontán, a gender ideológia terjesztése zajlik, aminek célja a természetes családmodell szétzúzása, hogy az egyén gyökértelenné és könnyebben manipulálhatóvá váljon. Példaként gyakran említik a Soros-féle Open Society alapítványokat, amelyek világszerte támogatnak liberális társadalmi programokat, beleértve a szexuális kisebbségek jogait is. Európa hagyományos vallási identitása a kereszténység. Sok összeesküvés elmélet utal rá, hogy Európából szándékosan űzik ki a kereszténységet. Tény, hogy a szekularizáció, elvilágiasodás folyamatosan zajlik a felvilágosodás óta. Templomok ürülnek ki, vallásos ünnepek válnak profán népünnepélyekké. Egyes radikális vélemények szerint ez is egy terv része. Az emberek vallás nélkül elveszítik erkölcsi tartásukat, könnyebben elfogadnak bármit, fogyasztói értékrendet, hedonizmust.
Ugyanez a logika vonatkozik a nemzeti identitásra. Ha mindenki világpolgárnak tekinti magát és nem hazafinak, akkor nincs, ami összetartsa a népet egy kormány vagy elit ellen. Az EU integráció kritikusai is félnek attól, hogy egy Európai Egyesült Államok projekt keretében elsorvasztják a nemzetállamokat, és ezzel együtt a nemzeti hagyományokat. Alternatív körökben szitokszónak számít a kulturális marxizmus. Mindez a nyugati civilizáció morális önfelszámolásához vezet. Ha a fiatal generáció azt tanulja, hogy elődeik csak elnyomók és bűnösök voltak, akkor nem lesz büszke örökség, amire támaszkodhatnak. Lásd a németeket, ahol generációk óta nevelik beléjük a bűnös nemzet fogalmát. A hivatalos álláspont szerint mindez baromság. A világ egyik legnagyobb fizetőképes piaca, Európa brutálisan értékes, mert sok ember, magas életszínvonal, stabil fogyasztás, szabályozott piac, aki bejut, óriási előnyhöz jut. Motiváció logikája. Aki Európát fogja, az pénzt és befolyást fog. Infrastruktúra és ipari know-how. Európa tele van ipari láncokkal, mérnöki tudással, logisztikai folyosókkal, kikötőkkel, vasutakkal. Motiváció. Ez nem csak pénz, ez stratégiai képesség. Föld, víz, termőterület. A mezőgazdaság itt jön be. Európa nem sivatag. A termőföld, vízkészlet, élelmiszer önellátás képessége a jövőben még értékesebb lesz. Motiváció. Aki az ételt fogja, az mindent fog. A legkönnyebben irányítható nagy civilizáció. Alternatív logika szerint Európa. Szabálykövető, intézményhívő, konfliktuskerülő és tele van bűntudat, erkölcsi nyomás narratívákkal. Motiváció. Itt lehet a legkönnyebben modellállamot csinálni, és onnan exportálni a modellt máshova. Alternatív kutatók gyakran azt mondják, nem a rombolás a cél, hanem egy újraépítés, ahol a régi Európa nem kompatibilis. Miért érné meg gyengíteni Európát? Ne legyen önálló pólus. Egy erős, egységes Európa, saját hadiiparral, saját energiapolitikával, saját tech ökoszisztémával, saját pénzügyi szuverenitással. Versenytárs lenne. Alternatív motiváció. Jobb egy Európa, ami gazdag, de nem szuverén. Piac igen, független erőközpont nem. A válság menedzselhetőbb, mint a stabilitás. Ez a permanens válságlogika. Ha krízis van, az emberek engednek. Jogokból, pénzből, mozgástérből. A hatalom megmentőként lép fel, a rendkívüli intézkedések normalizálódnak. Motiváció. Válságban könnyebb irányítani, mint békében. A megosztott társadalom nem tud egységesen fellépni. Ha a társadalom törésvonalai mélyek, identitás, osztály, régió, generáció, akkor nincs közös mi, nincs közös akarat, nincs közös ellenállás. Motiváció. A megosztottság biztonsági háló azoknak, akik fent vannak. Miért kell a mezőgazdaságot tönkretenni? Föld- és piackoncentráció. Ha a kistermelők nehezebb helyzetbe kerülnek, szabályozás, költség, adminisztráció, akkor sokan feladják, a föld olcsóbban koncentrálódik, nagy szereplők veszik át. Motiváció. Az élelmiszertermelés néhány kézben. Élelmiszer, mint kontrolleszköz. Ha egy társadalom nem önellátó, akkor importfüggő, ellátásfüggő, árfüggő. Motiváció. Élelmiszerár és ellátás egyenlő, kormányozható tömeg. Zöld átmenet, mint gyorsító. Az alternatív kutatók gyakran azt mondják, a zöld célok egy része valós, de a végrehajtás módja úgy hat, mintha szűkítené a teret. Motiváció. A zöld lehet valós ok is, meg eszköz is. Szabályozás, átalakítás, piacszerkezetváltás. Ha a mezőgazdaság kiszolgáltatott, megjelenik a helyettesítő. Ipari élelmiszer, koncentrált láncok. Motiváció. A rendszer hatékonyabb, de függőbb. Miért kell az európai embereket kalitkába zárni? A kalitka alternatív nyelven nem börtönt jelent, hanem ezt. Digitális azonosítás, pénz- és tranzakció követhetősége, kamerák, szenzorok, pontozás, hozzáférések. Mit vehetsz, merre mehetsz, mit használhatsz. Biztonság és rend, a hivatalosok, amit sokan fedősztorinak látnak.
terror, bűnözés, járvány, háború, ezek mind indokként működnek. Gazdasági ok. A kontroll pénz. Ha minden digitálisan fogsz, könnyebb adóztatni, könnyebb szabályozni, könnyebb letiltani. Motiváció. A pénz útján át a társadalom irányítható. Alternatív olvasat. Az ember nem állampolgár, hanem kockázati profil. És a profil alapján jár hitel, biztosítás, munkalehetőség, mozgástér. Motiváció. Automatizált uralom. Kevés kézierő, nagy kontroll. És akkor most jön az a pont, ahol nem én akarom megmondani a végső igazságot. Mert ha ebben a történetben van valami igazán veszélyes, az nem az, amit ma kimondtunk, hanem az, amit nem merünk végig gondolni. 3 kérdést hagyok itt neked, és kérlek, válaszolj rá kommentben. Szerinted az, amit Európában látunk, tudatos irányítás, vagy inkább rendszer szintű sodródás? És mi az a pont, ahol a kettő már nem különbözik? Ha a mezőgazdaság, az energia és az ellátás valóban a szabadság alapja, akkor szerinted miért úgy alakulnak a dolgok, mintha Európa egyre inkább függővé válna? Mi a következő szint? Mi az az jel, amit ha meglátsz a következő 1-2 évben, azt mondod, oké, ez már tényleg nem véletlen. Ha ezt a videót végignézted, akkor valószínűleg érzed, hogy ez nem egy sima téma. És pontosan ezért kérem, írd le a gondolatait kommentben. Iratkozz fel, dobj egy lájkot, oszd meg valakivel, aki nem fél gondolkodni. És ha te is úgy érzed, hogy ezt a témát nem lehet többé a szőnyeg alá söpörni, akkor hype-oljuk fel. Találkozunk a következő videóban. Akárhogy is lesz, Európa jövője a mi közös történetünk. Figyeljünk, gondolkodjunk és alakítsuk felelősséggel, hogy unokáink is büszkén mondhassák, Európában otthon vagyunk.